Szerénytelenség nélkül állíthatom, hogy itt 2017. január 3-án reggel egy színháztörténeti pillanatnak vagyunk tanúi, mert az a fal lebontásra kerül, ami 1922 óta áll. 1922-ben az első nagy korszaka után a Somosi Orfeum, illetve a Fővárosi Orfeum csődbe menetele után választották le először a két épületet, ekkor alakult az Operettszínház, és itt pedig különböző néven szórakozó helyek működtek egészen a 2 évvel ezelőtti bezárásig, és most 1922 óta először újra összenyitjuk a két épületet, és egy koncepcióval, egy igazgatósággal fog működni, úgyhogy erre készülünk a nyitás áprilisban.